Csak nem egy ilyen hazafele úton álmodtam. Ja, nem. Szép jó reggelt mindenkinek! Bárcsak nekem is az lett volna, nem, csak viccelek. Reggel jöttem rá arra, hogy én amúgy pénteken egész napos rendezvényen leszek. Úgyhogy ez annyit jelent, hogy ma mindent be kell fejeznem, amit a héten még meg kell csinálni. Csomó mindent össze kell, meg elő kell készíteni. Úgyhogy lesz kihívás bőven. Az eddig megtett 500 méteren már 2 méhecske támadt meg, és majdnem szállt bele a hajamba, az arcomba, vagy a szemüvegem alá. Most itt kicsit kétkedően megyek el a fák alatt, hogy hol lapul a 3. és a 4. A következő megálló Kiscelli utca. A pénzásaim egészen új szintre értek fel. Ott hagytam a kártyámat, rajta a kulcs, ami bezárja a fiókomat, benne a kártyám, a másik kártyám, amivel el tudom indítani a gépet, a rendszeremet és mindenemet. Gondolkodtam már el azon, hogy hogyan lehet egy hosszú napot még megfejelni, és hogyan lehet még szebbé tenni. Nem annyira fényes a dolog. Na, a megezzásom után újra utcán. Most éppen 4DX-ezni megyünk, úgyhogy nagyon-nagyon izgulok. Majd meglátjuk, milyen lesz. Ja. Na, hát erre az izgalomra is sor került. Voltam 4DX moziban. Nem mondom, hogy nem volt rossz, de azt sem mondanám, hogy mondjuk überelné a 3D-t. Hát nem tudom. De tök jó volt, így mozogtak a székek, voltak egyéb effektek, mint például levegőt fújtak az arcunkba, vagy vizet, vagy a lábunkra is. Néhol még szerintem ilyen illatok és szagok is befigyeltek, bár ez lehet, hogy csak valamilyen spéci füstnek volt az illata, de alapvetően amennyivel drágább mondjuk egy 4DX-es mozijegy, szerintem annyival nem extrább